Sziasztok! Amikor még negyedikes voltam, hát kaptam egy ilyen cápafogat. De inkább harmadikos voltam akkor. 500 forint vagy 1000 forintba került, nem tudom mennyibe már. Szerintem olyan 500 1000 forint között volt. Nem tudom, de jó, és ez egy igazi cápafog, csak nem tudom mi a franciáról van ez megkeményedve, de nem is nagyon érdekel. Aztán most ez szar, nem tudom. De ez rohadt éles. Egyszer megvágtam vele az ujjam. Hú, ez még milyen éles, ez itt nem. Csak egy picit, ki fogom élezni. Nagyon. De most boldog vagyok, mert kaptam egy új Tony Hawk Project 8-es játékot. Ez nagyon jó, egyik barátomtól kaptam meg, így hát cseréltünk, nem biztos, hogy örökre fogom, mert én Driver 3-ot adtam meg neki. Szóval ilyen, 12 éven felüliek nem ajánlott. Vagy felülieknek, 12 éven aluljaknak nem ajánlott. Eddig azt mondom felülieknek. Barátom otthon ezzel hivattam az iskolába. Nem aluljaknak, hanem felülieknek. De jó játék amúgy. Tony Hawk rajta. Nanya Houston, Paul Rodriguez és Tony Hawk. Activisionos, ott van Activision. Akkor ez valami Neversoft, vagy mi a franc? Ja, Neversoft. Itt van, hogy Seba, meg valami szarság, ilyen bankvideó, vagy mi a Bink videó, basz. Dolby Prologic www.thp8.com. Ebből szerintem vagy már elkezdtem, tegnap kaptam meg, úgyhogy nem tudom, lesz belőle egy bemutatás, nem biztos, hogy csinálok egy újat, mert most jó az emberem, aztán nem lehet olyat csinálni, mert akkor elvesztem az egészet. Az újat, úgyhogy majd megpróbálom, azért megnézem. Még lehet, hogy ma lesz ebből egy végigjátszás, úgyhogy addig is, sziasztok!